Az epizód elkészültét a Phoenix Csarnok és az Elsőpesti Egyetemi Rádió támogatta. Az előző részek tartalmából. Tisztelt utasaink! Hamarosan megérkezünk az 5-ös számú földi fegyverelosztóközpontba. Leonard, én hamarosan kivonulok, és gondoltam megkérdezem, lenne kedvük velem jönni. Megyünk. Ennyire vele akarsz menni? Tuti izgalmas lesz. Apa! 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 Ne! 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 Meg kell ölnöm, mert ha nem mentünk ebbek azok a rohadékok. Én értem, amit mondasz. Szökjük meg! Most! Esélyük sincs. Hová is megyünk pontosan? Van egy ház, nem messze innen. Ahol válaszokat találhatunk. Ennék pár falatot. Te nem vagy éhes? Nem, csak fáradt. Egy város romjai, amíg a szem ellát. Azok ott hullák. Ezen a lábszárcsonton te is látod ezt a szimbólumot? Mi ez? Egy félholdnak tűnik. Csak kék. Az Aurora utcában vagyunk. Durva belegondolni, hogy ez valamikor az ő otthona volt. Valaminek muszáj itt lennie. Valami írás van az ajtó félfán. Édua. 171. Ezek mit jelenthetnek? Szent stratoszféra. Egy csomó abszorb van odakint. Várnak valamire. Az alfa elkapta a királynőt és a föld megszorította. Magába szívja a királynőt. Ne! Édua! Látod azt a nagy sziklát? Ki volt ő? Az apám. El kell temetnünk. Ez micsoda? Nálunk régen a temetéseken. Mintha úgy emlékeznék, hogy... hogy volt, hogy zene szólt. Ezért gondoltam, hogy... Ez nagyon szép. Tetszene neki. Alvás paralízis. Ez a szó megrémisztett, amikor először hallottam, de azóta jó sok év telt el, és már nem félek tőle. Sem a szótól, sem a jelenségtől. Az agyam pörög, de a testem mozdulatlan, pihen. Már nincsenek görcsök, mint kiskoromban. A föld kemény, de legalább a szikla véd a széltől. Nincs hideg, a zene, amit Édua megosztott velem, pedig még mindig szól és megnyugtat. Valami történik. Szent stratoszféra. Én benn vagyok Édua fejében. Az ő szemén keresztül látok. Még sötét van, de tökéletesen tud... Tudunk tájékozódni. Most a testem felé hajol. Megszimotol. Na jó, elismerem, az ő szemével tényleg kicsinek tűnök. Megyünk valahova, de fogalmam sincs, hogy hová. Vajon tudja, hogy vele vagyok? Ahó! Nem hall. Vagy csak nem vesz rólam tudomást. Mégis magamra hagy. De megígérte, hogy... Ott valami kúszik a földön. Egy ember? Igen, és próbál elbújni előlünk. Vajon tudok jelezni neki, hogy nincs mitől félni? Mi? Mit csinálsz? Hé! Állj már meg! Menj innen! Te tudod! Ne csinálj! Ez csak egy öreg asszony! Állj le! Hallod? Állj le! Édua! El kell tűnnöm innen. Gyorsan, mielőtt visszatér. Odaben. Negyedik rész. Az élet forrása. Az epizódot Szőke Kis Benedeknek ajánljuk. Miért velem történik ez? Voltam olyan hülye, hogy hittem neki, pedig soha nem lett volna szabad bíznom egy abszorbban. Nem bírom.
Meg kell állnom. Nyílt terepen vagyok, szóval amikor a királynő magához tér a rohamából, könnyen megtalál majd. Ergo minél nagyobb előnyre kell szert tennem. Szóval el kell indulnom. De merre? Várjunk, mi is van a földön? Fent és lent, pólus, polaris, észak, ez az. Mindjárt pirkad, de még fent vannak a csillagok. Igen, megvan, az lesz a polaris. Mi ugye a nap irányába repültünk a fegyverelosztó központ alapáikkal, ami azt jelenti, hogy kelet felé. Jó, akkor balra kell mennem. Hatalmas baromság volt ez az egész föld megmentése magánakcióm. Én ember vagyok, a királynő meg egy abszolút, és ez nem fog megváltozni. Egyedül maradtam. De ez rendben van. Hamarosan vége ennek a rémálomnak. Hol vagyok? Ismét a királynő fejében. Megint elkezdődik, és nem tehetek semmit ellen. Szóval tényleg lepereg előttünk az egész életünk, miután meghalunk. De én ezt... Nem akarom! Az Azúrhold egyik tagjaként látom meg a napvilágot. Egy baleset vagyok. Pusztán egy kéz szülte véletlen. A szüleim a Jászna nevet adják nekem. Ami szerintük egy rég elfeledett kifejezés egy ősi nyelvből. Ezer meg ezer könyvet elolvasok az anyamék melegét követő hosszú-hosszú évek során, de sehol nem jön szembe velem a szó. Akárhogy is, a szüleim óvatlanságából egy olyan átkozott bolygó nőtt fel, amit a hatalmasok meghagytak az enyészeknek. 6 évesen vagyok, mikor azt mondják, úgy vág az eszem, mint a borotva, hogy olyan, mint én, csak 100 évente születik. A mentoraim csodálnak, a kortársaim gyűlölnek. Alig töltöm be a 14-et, de megfogadom, hogy majd én megmutatom nekik, hogy megtalálom a megoldást a korságra, amivel az emberiség saját magát sújtotta. De az Azúrhold és a festett kezűek értelmetlen háborúja annyi, de annyi értékes energiát elvon a kutatásoktól. A saját családom kitagad, mikor azt mondom, én nem kérek a vérontásból. Mert ezzel szerintük hátat fordítok a közösségnek. A nővéremet leszámítva nem szeretett soha egyikük sem. A magányommal legalább ráébredek, hogy a csúfság szépséget rejt, vagy a pusztítás okozta romokra új jövőt lehet építeni. Kérlek, ne csináld! Megadtuk magunkat! Lemostuk a kezünkről a festéket! Neves elé minket! Sajnálom, Szolonex. A tudomány már csak ilyen. Mindannyiunk jövőjéért teszem. Ne! Meddig voltam kiütve? Szent stratoszféra, már feljött a nap. Ez a hang. És az ég is furcsa ibolya színű. Közeledik a napkitörés, sietnem kell! A hátam mögött van a nap, ami azt jelenti, hogy... Fogalmam sincs, hogy mit jelent. Eltévedtem. Muszáj ennem valamit. 2 konzervem és egy szétolvadt tótószeletem maradt. Csodálatos. Édua most biztos rám szólna, hogy... Ne gondolj rá így. Nem Édua, hanem a király. Egy abszor. Egy abszor, akinek hagytam, hogy manipuláljon. Valószínűleg engem is megevett volna végül, képtelen lett volna fékezni magát. Pedig tényleg azt hittem, hogy ez az egész jelent valamit. Hogy helyrehozhatjuk, ami a földdel történt. De mit akarnék itt helyrehozni? Egy kegyetlen vademberekkel teli szarfészek ez a hely, ahol mást sem lehet csinálni, csak izzadni. Az a szerencsétlen öregasszony a legjobb példája, hogy az ember előbb bőrül meg, mint hogy bármin is sikeresen változtasson. Vizet kell találnom, különben nem számít, hogy a napkitörést csinál ki, vagy egy abszort talál rám. Most, hogy ilyen kevés választ el a haláltól, még inkább a nyelvem hegyén érzem a sors keserű iróniáját.
Beigazolódott a sok évig dédelgetett hipotézisem. Igazam volt az abszorbokkal kapcsolatban, tényleg átveszik az áldozataik emlékeit, miközben lebontják őket táplálékért, és megtermékenyítik magukat a gamitáikkal. Aztán, amikor osztódnak, amikor életre hívják, amit teremtettek, saját magukból is adnak valamit az újszülöttnek. Pont, mint egy igazi szülő. Ezért butulnak el olyan rohamosan, és ezért érzem, hogy fokozatosan tűnik el az, aki valaha voltam. Aztán persze a végén ez mind-mind sem számít. Az azurok ugyanúgy száműznek a pusztaságba, akár egy közönséges bűnözőt. Azt mondják, a kísérleteimmel áthágom a természet szabta határokat. Nevetséges szűklátókörű hozzáállás. Az egyedüli vigaszom, hogy áruló család ide vagy oda, legalább az unokahúban. Amara, megértettem, hogy fontos, amit csinálok. Ő az azurok bázisáról próbál segíteni az abszorbi járvány megfékezésében. Ígérd meg, hogy nem feledkezel meg rólam, és segítesz nekem. Ígérem, Jászna néni. Ideként a vadonban szembesülök először azzal, hogy lehet túlbecsültem mind az abszorbokat, mind a festetkezőeket. Nem ők a legkegyetlenebb pokolfajzatok táborról sem. Még őket is kötik a föld morális békjói, de azokat, akik az égből jöttek, nem. Ők azt csinálnak, amit csak akarnak. A közelgő napkitörés elől menedéket kereső nomádok tucatjait mészárolják le a szemem láttára. Egy árokba lövik őket. Ne, kérem, ne! Hegyet lehetne állítani a hullájukból. Ezzel párhuzamosan rájövök, hogy idekint nincs mit enni. És valami elkezd megfogalmazódni a fejemben, valami szörnyű. Eleinte nem engedek a csábításnak. Gyökereket, magvakat pirítok a láng nélküli füstös parázs fölött. De végül az éjség és a gyűlölet győznek az emberség felett. Mindig azoké az utolsó szó. Eleinte kis dolgokat vágok le. Azzal nyugtatom magam, hogy talán ez még nem akkora bűn. De rövidesen egész embereket forgatok nyárson, akár az azúrok bázisán a disznókat annak idején. Csak csontok és porcok maradnak utánuk, amiket megjelölök kék holdacskákkal. Hadd legyenek azok a manifestói annak, kik miatt kényszerülök erre az elkorcsosult életre. De aztán még ennél is tovább megyek. Már tűz sem kell. Az ízek csak kisülnek, és azt nem szabad hagyni. Az ízek fontosak. Az ízek a legfontosabbak. De ekkor jön Ernárd, és visszaránt kicsit önmagamhoz. Ahhoz, aki voltam. Van ott valaki? Nem kell félnie a kisasszonynak, csak meghallottam a kiáltását, és ide rohantam. Mi történt? Szerintem elfogyt a magzatvizem. Ó, nem volt valami bölcs dolog a magácska állapotában a földre utazni. Nekem mondja, a férjem vett rá, erre kijövünk ide és eltűnik. Itt kóvályogok egyedül órák óta, lemerült a szkafanderem, nem jön senki, és én... Ne sírjon, kislány. Inkább mondja meg, hogy hívják. Jerryának. Maga... Ön ide valósi? Igen. Egyáltalán nem olyan, mint amilyennek mondják magukat. Legalábbis nem tűnik olyannak. Bocsásson meg, nagyon modortalan vagyok. Nem lenne szabad ilyeneket mondanom, csak... a fájások. Jerrya. Igen? Adja a kezét. Igen, így. És most figyeljen rám. Erősnek kell lennie, mert hamarosan megindul a szülés. Ah!
Megszületik Ernárd, és olyan kötődést érzek, amilyet se előtte, se utána. Addig esküszöm, eszembe se jutott, hogy megtegyem. De ott és akkor nem tehetek mást. Megfoghatom. Kérem. Ezt fogd meg, te büdös kurva! Ne! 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 És Ernárd ezzel az enyém. Ő a mindenem. Én meg az övé. Úgy tűnik, Jászná megérdemelte, amit a királynőtől kapott. Egy szörnyeteg elpusztított egy másikat. De nekem ez már mindegy. Szomjas vagyok, de nincs vizem. Fáradt vagyok, de annyira, hogy már nincs erőm felállni. Éget a nap, izzadok. Mennyire utálok izzadni. Apának igaza volt. A Kalisztó a király a mesterséges hőszabályozással. De kár erre gondolni. Soha nem jutok haza. Anya mindig selejtnek hívott, amíg élt, és igaza volt. Egy selejt vagyok. Egy selejt, aki most feladja. Ez víz? Egy hatalmas, fokozatosan szélesedő, szinte teljesen kiszáradt meder. Egy folyó lehetett valamikor? Nem érdekes, mert... csordogál itt még egy kis víz. Vére, erre nagyon szükségem volt már. Talán ez volt az utolsó leket, ami kellett, hogy megtegyem az út maradékát. Bár fogalmam sincs, hol vagyok. Itt a meder egy éles kanyart vesz. Egy csont. Szent stratoszféra. A testek Jászná emlékéből. Már mind csontvázak. Elképesztően sok csontváz, egymásra halmozva, mintha egy kis hegy lenne a meder közepén. És az ott... valaki fekszik a halom tetején. Igen, egy kisgyerek. Csukva van a szeme. Meghalt. Hé! Hé! Térj magadhoz, hallod? Nagymama. Nem. Én Atiász vagyok. Téged hogy hívnak? A nagymamát akarom. Hol van már a nagymama? Nem szabad a legrosszabbra gondolnom. Az nem lehet, hogy a királynő. Figyelj, nem tudom, hol van a nagymamád, de itt nem maradhatunk. Hamarosan jön az új napkitörés, szóval el kell tűnnünk innen. Kelj fel és húzzunk el! Nem tudok. Nincs erőm. Add a kezed, segítek. Fáj! Micsoda? Mindenem. A nagymama nem jött, elindultam megkeresni. Pedig mondta, hogy ne hagyjam ott a bunkert, de nem jött és nem jött. Én meg féltem. Biztos haragudni fog, amiért nem hallgattam rá. Ernárdnak hívnak? Te ezt honnan tudod? A francba. Figyelj, szerintem tudom, hogy hol van a nagymamád. De szükségem lesz a segítségedre, hogy megtaláljuk. A fegyverelosztó központban lesz. Hazudsz? Ő sosem menne oda. Nem hazudok, vészhelyzet akadt, ezért muszáj volt neki. Gyere velem és megtaláljuk se perc alatt. Azt tudod, hogy hol van a központ? Segíts és én is segítek neked. Ernárd, hallod, amit mondok? Ott van. Látod? Ott! Nagyon messze. Nagyon félretájoltam magam, mert ez rohadtul nyom az ötös számú fegyverelosztó. Nem baj, a lényeg, hogy jó úton haladunk. Igazad van, tényleg ott van a horizonton. Időben elérhetjük, csak kelj fel. Nem érted, hogy nem bírok? Mindenem fáj! Mi történt veled? Elájult. Ernárd, kelj fel! Ernárd! A fenébe! Itt kéne hagynom, nagyon le fog lassítani, és amúgy sem vagyok elég erős, hogy sokáig cipeljem. Ha időben odaérek a központba, talán meg tudom győzni őket, hogy jöjjünk vissza érte. Magammal kell vinnem.
Már meg sem lepődöm a szerencsémet. Csak még egy picit kell kibírnom, és könnyebb lesz. Még egy kicsi, és magunk mögött hagyjuk ezt a tömegsírt. Szóval kell tartanom, ahogy apa tette velem, miután felrobbant a cirkálónk. Te nem vagy éhes? Ha odaérünk a fegyverelosztóba, tuti szerzünk valami kaját. Tegyél le! Mi? De hogy teszlek? Mindjárt keresek egy helyet, ahol kimászhatunk. Kérlek! Nem fogom már látni a nagymamát. Nem. Mesélsz nekem egy mesét? Ernár, erre most nincs időnk. Csak egy rövidet. Egy rövid mese kell. És fogd meg a kezem közben. A nagyi is úgy szokta. Miért? Tudod, hogy miért? Nem igazán tudok meséket. Anyukám sosem mesélt nekem. Mindenki tud... Mindenki tud meséket. Hallottál már Plazmasztosz kapitányról? Nem, de hülye... Igen, hülye neve van. Az eredet története is hülye. Ha jobban belegondolok, az egész karakter tök hülye, de szívesen néztem a holodrámáit apával. Volt benne valami... nem is tudom. Talán azért, mert sosem adta fel, akármekkora túlerővel is kellett szembenéznie. Egyszer egy olyan bolygónak rúgta szét a seggét, aki az összes lakóját csatasorba tudta állítani. Több százan, több ezren ugrattak rá a kapitányra egyszerre, de ő kitartott, nem mert... Nem lett volna szabad innom a vízből. Tessék! Ernárd, miért mondtad ezt? Ernárd! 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 A víz! A víz tette ezt vele? Mérgező volt? A fenébe, a fenébe, a fenébe! Nem szabad pánikba esni, mert akkor a méreg csak gyorsabban terjed a... Mély levegő, mély levegő. Tudom az utat, csak tartanom kell az irányt. Szédülök, de biztos csak képzelem. Eddig nem volt semmi bajom. Nem most. Ernárd úgy nő, mint a gomba. Szép szőke hajú, kék szemű, de ami még ennél is fontosabb, nagyon eszes kisfiú. Talán ha felnő... Segíthet befejezni, amit elkezdtem. Miért ne tenni? Hiszen én vagyok a nagymamája. Amara eljött hozzám sok évvel ezelőtt, mielőtt még itt hagyta volna a földet azzal az égi családdal. Hitt benne, hogy az ő technológiájukkal meg tudja valósítani a tervemet, de soha nem tért vissza. Csak egy üzenetet küldött, amit legalább annyira képtelen vagyok eldobni, mint amennyire megnézni, mi áll benne. Amara elpuhult, hátat fordított a hazájának. De majd Ernárd. Az égi, akiből tisztes földit nevelek. De sokat eszik, annyira sokat, hogy nem győzem etetni. Lopok a park területén élő törzsek segédcsomagjaiból, néha napján állatokat is el tudok ejteni, de nem jó az ízük, inas a húsuk. Nem ők a fő táplálékunk. Utálom magam. De Ernárd megérti, miért teszem, amit teszek. Azt mondja, túl kell élnünk, és helyre kell hoznunk a földet. Olyan fiatal, de már is olyan bölcs. Kifogyunk megint az élelemből, ezért vadászatra indulok. Ernárd, könyörök, hogy velem jöhessen, de rápirítok, hogy maradjon otthon. Nehéz dolgom van, közeledik az újabb napkitörés, egyre kevesebb égi fordul meg ilyenkor errefelé. És akkor megpillantom a kölyköt. Egy szikla árnyékában alszik. Nincs vele senki. Védtelen. Tökéletes, nincs irányú táplálék. Megindulok felé. Egy abszorb közeledik. Menekülni kell, menekülni. A fiút nem vihetem magammal, csak lelassítanak. Néhány óra múlva visszajövök, hát ha leszek annyira szerencsés, hogy az abszorb nem veszi észre. Akkor még lecsapok rá az életre alatt. Éjszaka van, annyira sötét, hogy alig látni valamit.
Túl rossz a szemem ahhoz, hogy hozzászokjon a sötétséghez. De azt hiszem, tudom, merről kell megközelítenem a kölyköt, hogy gond nélkül beledöfessem a pengémet. Az abszorbál. Meglátott. Nincs időm elfutni, már itt is van. Harc nélkül nem leszek az övé. Menj innen, te dög! Takarodj! Küzdök! Küzdöttem! Istenemre esküszöm, hogy küzdöttem! Küzdöttem, ahogy tettem azt egész életemben. De eljön az a pont, amikor fel kell ismerni azt is, mikor az ember alul marad. Lassan egyé válunk. Felemészt, és én nem tehetek semmit. Mi lesz Ernárddal? Mintha semmiként lebegnék a semmiben. Nincs testem. Nincs más, csak sötétség. Szóval rám vadászott, mikor megölted. Átiász? Te hogy kerülsz? Nem tudom. A te szemeddel láttam, mikor megtörtént. És azóta átéltem veled együtt minden emlékét. Az egész életét. Mióta vagyok eszméletlen? Ha sikerül magadhoz térned, gyere ide hozzám. Hát, ha fel tudsz kelteni. Ez a nő... Jászná, úgy tűnik, túl sok nekem. Eljöttem. Ott hagytalak. Micsoda? Miért? Ezt komolyan kérdezed? Hideg vérrel megöltél egy embert. Ha nem teszem, végezz veled. Ezt nem tudhattad, mikor megtámadtad. Figyelj, gyere vissza hozzám, és elmagyarázom, hogy miért. Már nem számít. Persze, hogy számít. Együtt kell maradnunk, te magad mondtad. Haldoklom. Hogy mi? Érzem, ahogy áramlik szét a méreg. Kicsi, halkulsz, elveszítelek. Ne hagyj itt, Az előbb teljesen sötét volt, most pedig egy szobában vagyok. Egy üres szobában, és újra van testem, de ez nem egy abszorb teste, hanem ember vagyok. Újra ember vagyok. Amilyen döbbent arcot vágsz, azt hinné az ember, hogy most csinálod ezt először. Mégsem teljesen üres a szoba. Van benne két szék. Az egyiken az öregasszony, Jászná ül. Eddig ez nem így működött. Akkor mégis értek valamit a kísérletek, amiknek alávetettem magam. Ülj le, abszorb. Milyen kísérletek? Úgy sem értenéd. Ki az az Atias? Miért? Az ő nevét sikítottad, mielőtt ide értél volna. Ide? Mi ez a hely? Nem hiszem, hogy van neve. Hívjuk kognitív szférának. Annak is a szívében vagyunk. Az utolsó állomás, mielőtt bevégzed a munkád. Abszorb. Milyen munkát? Hallod ezt? Fülej! De még van egy kis időnk. Addig akár beszélgethetünk is. Az a fiú, ezek szerint Atias, őt védted? Abszorb, kérdeztem valamit. Ne hívj így. A nevem Édua. Ebben biztos vagy? Én... Nem érdekes. A fiúról mesélj inkább. Atias. Ő már nincs többé. Ezt meg hogy érted? Nem tudom. Látta, hogy mit tettem veled, megijedt, és egyedül vágott neki a pusztaságnak. De akkor honnan tudod, hogy... A tudatunk valahogy összeforrt. Eleinte csak a gondolataimat hallotta, de fokozatosan egyre szorosabb lett köztünk a kapcsolat. Mi olyan vicces? Megcsinálta. Nem hiszem el. Micsodát? Felejtsd el. Ne is gondolj rá. Ha igaz, amit mondasz, akkor úgyis mindegy. Minden mindegy. Legalább nem én öltem meg.
Az már olyan fokú fintora lett volna a sorsnak, amivel a végzett nagyasszonya sem tudott volna mit kezdeni. Egész biztos vagy benne, hogy meghalt? Már nem érzem a tudatát. Eltűnt. Akkor fájó, de nyugodt szívvel megyek tovább. Tovább? Nézz hátra. Két ajtó jelent meg a falban mögöttünk, de az egyik zárva van. Persze, hogy zárva van. Ha nyitva lenne, most nem lenne kivel beszélgetnem, nem lennél több egy agyatlan korcsnál. Nem, te valamilyen csoda folytán meddő vagy, nem változtathatsz abszorbá. Megemésztesz, és én már indulok is. Feltéve persze, ha tovább engedsz. Menj. Idua, lehet hozzád egy utolsó kérésem? Igen. Azok után, amit veletettem, ez a legkevesebb. Én nem ítéllek el, mint a kis védenced. Abszorb vagy, a természeted része. Éhes voltál, nem nagy ügy. De olyan valakinek tűnsz, akiben még ott szunnyad az emberség szikrája. Megkeresnéd Ernárdot? Ennyire biztos vagy benne, hogy a bunkeretekben maradt? Engedelmes kisfiú. És mit csináljak, ha megtalálom? Mondanám, hogy vezesd vissza az egyik fegyverelosztóba, de már a nyakunkon az újabb napkitörés, nem érnétek oda. Lehet az lesz a legjobb, ha gyorsan véget vetsz a szenvedéseinek. Akkor ideje felébredni. Kölyök, hallasz engem? Kölyök! Azt mondtad, ez a szer működni fog. Nem tudjuk, mióta van ilyen állapotban. Lehet, hogy már a purgáló szírom sem tudott rajta segíteni. Jó, nyugodj meg, nagy levegő, nincs semmi baj. Biztos rosszul érzed magad, de ez normális. Majdnem leállt a... mindegy. A lényeg, hogy rendben leszek, kölyök. A barátodon sajnos nem tudtunk segíteni. Uram, most, hogy megbizonyosodott róla, hogy a gyermek rendben lesz, mi lenne, ha továbbállnánk? A park szabályzata bár nem tiltja, de igyekszik nem is bátorítani a látogatókat az őslakosokkal vagy. Amanda, tisztáztuk már, hogy nem szimpla látogató vagyok. Én pedig... nem őslakó vagyok. Tessék! A nevem Atias Kovex. A kalisztói nagykövet Xavier Kovex fia vagyok. Ugye csak viccelsz? Kurva élet! Mi az? Atias, néhány napja rátaláltak a holttestetekre, a tiédre és az apádéra. Tragikus balesetet szenvedett a hányadott sorsú diplomata és fia. Ezzel volt el az összes hírfelület. Ő hol van most? Apa, tényleg, ki maga és miért akarja tudni? Krajer nyomozó vagyok. És utánunk nyomoz? Nos, az apád után. De ha jól vettem ki a szavaidból, csak nyomoztam. Miért? Amint biztonságba értünk, majd megtárgyaljuk. De ha valaki tényleg azt akarta, hogy halottnak higgyen titeket az egész naprendszer, akkor attól tartok, ez komolyabb, mint hittem. Ki kéne másznunk a mederből, a cirkáló itt van egy köpésre. De mász fel a kötélem, majd én cipelem a barátod testét. Igen, megoldható, hogy ide higgyen titeket. Na végre, Amanda, hol voltál? Kéne egy kis segítség. Megkérdezhetem a fiatal urat, hogy mit talál olyan mulatságosnak? Hát ezen a ponton már komikus ez az egész, de komolyan. Hulla, hulla, még több hulla. Gyerünk, Amanda, essünk túl rajta. Célozz a szemem közé, tudjuk le gyorsan a dolgot. Azt a parancsot kaptam, hogy vigyem önt magammal. Kérem, kövessen. Azt lesheted. Énnek tapottat sem... Úton vagyunk a megbeszélt helyszínre, uram. Ne aggódjon, nem hagyom, hogy a fiúnak bármi baja essen. Az epizódot írta és rendezte Nagy Borús Levente.
Dramaturg Füredi Anikó. A karaktereket megszólaltatta Ács Balázs, Kismari, Rácz Zsuzsanna, Nagy Lehel, Udvari Zsolt, Csatos Eszter, Engel Iván Lili Rebeka, Szigeti Patrik, Szabó Regina, Bősz Mirkó, Kalmár András és Borsi Edit. Narrátor Endrédi Máté. A zenét szerezte I Am Young, Cseterki Tamás és a Platon Karatajev. A hangeffekteket gyűjtötte Bajnok Dávid, vágó Gavlik Zénó, hangmérnök Horváth Vilmos Zoltán, grafika Szőke Kismárton. Külön köszönet Pap Kornélnak, Varga Katának, Galusz Mártonnak, Fetie Oszmaninak, Bartaláronnak, I. és Balázsnak, Ruzsányi Dávidnak, Gyurkovics Péternek, Balogh Gábornak, Frivalszki Majer Péternek, Péter Andrásnak, Somlai Gábornak, Katona Kornéliának, Kulcsár Gábornak és Madarász Istinek. Ha tetszett az epizód, keressétek fel weboldalunkat az odaben.hu címen, illetve kövessetek minket Instagramon, Facebookon és Twitteren. Amennyiben szeretnétek tudni, miként folytatódik a történet, támogassatok minket az Odaben a hangjáték sorozat Patreon oldalon.